Németországból. Melyiket kóstoljuk meg elsőnek? Melyiket kóstoljuk Anya, meg? szerintem... Én szerintem ezt a popcornosat kéne Szerintem megkóstolni. Ezt a popcornos... Na, gyerekek, arról van szó, hogy ugye láthattátok az előző videóban, hogy mondtuk, hogy készítünk egy olyan videót, amiben megkóstoljuk ezeket a különleges édességeket. De azért mondom, hogy különleges, mert én Magyarországon nem láttam még popcorn ízesítésű csokoládét, illetve van itten chips ízesítésű, illetve vannak még itt több fajta ízben. Van itt, jó, hát Magyarországon van itthon. Eszres is. Igen, de most... De minden megkóstoljuk, mert még ilyet nem ettünk. Igen, úgyhogy elmondjuk a véleményünket. Lehet, hogy finom. Nézzétek itt a pollók, a család benne van. Úgyhogy nézzük meg. Na, az milyen? Az a popcorn? Na, akkor kóstoljatok meg. Na, hogy ne kapjatok csoki mérgezést, mindegyikből... Egyet. Egy kocka. Igen. Na? Finom. Te is vegyél, anya. Nagyon finom. Krémes is. Na nézzük, milyen ott. Popcorn van benne? Várj, nem, elment a fókusz. Várjál, maradj ott. Nem betömtem az egészet. Krémes? Aha. Krémes popcornos. Megkóstolod? Majd megkóstolom a végén. De finom. Amúgy jó. A végén érződik a Most tesztem. popcorn. Aha. Bele van darálva? Szerintem biztos. Igen, bele van. Ez embernek ezt a ropogó. 10 perc mennyit adnál rá? 10 per 10. Te, Gréta? Én is 10 percet adnék. Nagyon finom. 10. Szerintem most ezt. Először kóstoljuk ezeket egy fajtákat, majd utána kisebb Oké. kocsikat. És ennek Na, a melyik legyen? Schokogent, Ez. mi ennek a márkája? Ez legyen. Az legyen? Igen. Jó. Ez egy fehér csokis, szerintem karamellás. Ez nagyon finom. Karamellás? Na nézzük meg. Nézzük. Ó, a fogam. Vigyázzatok a fogra. Ez nagyon fáj. nagyon finom. Jó? Neked minden jó. Nincs apa. Jó. Gréti, jó? Igen. Az már bevett. De nem muszáj, Jó a lehet. karamellás, finom, csak én nem szeretem a karamellásot. Ott a kés el tudod vágni egy kockát, és akkor nem kell mindenkinek egy-egy kockát, mert mire végig értek egy-egy távol csokit megesztek. Nem baj. Nem baj? Nem. Hát jó, 10 gyere. perc. 10 per 9. Neked, Gréta? Nekem bűn. Neked is? Neked, fiam? 10 per 11. 11. 10 perc, 11. Neki nagyot, neki minden izé. Jó, gyerekeknek vág félbe. Egy Ami kockát tudod? neked? Egyet vágjál 4 fele, és akkor úgy megkóstolják. Nagyon Szerintem sok most, csokit. Na, melyik legyen akkor? Nézzük ezt a brownisat. Szerintem is finom az. Arrébb mész egy kicsit. Nikita. Elvágom így. Szerinted finom? Elvágod? Jaj. Az úgy jó. Jó. Fél-fél, nem? Így egy kicsit megkóstolják így. Anya, tessék. Na tessék. Tessék? Ez az enyém, hogy Úgy. már lehet nem fogjuk érezni az ízeket a végére. Nekem jó íze van, mint a motor lenne benne. 100-as? Igen. Milyen motor? 10 per Karamell darabok vannak benne. 200. Ó, már mentek felfele ezerre. 1 millió. Finom, tényleg? Jó, aha. Ez a legfinomabb mindegyik között, meg a popcornos. Jó, melyik legyen a következő? Legyen Ez. stracciatella. Sosem nem tudok kimondani. Stracciatella. Nézzük akkor. A következőnek szerintem majd ez legyen. Még. Ez. De ugye másik is ugye van, nem? Elvágod nekünk? Szerintem nagyon Ó, finom. nézzétek meg is. Ó, Cuki. olyan, mint a fehér csoki. Hát az meg barna csoki is van. Olyan ezt várom. Ja, Hát, én is ez- ezt várom. Na tessék. 5 felé vágódott. Nem baj az. És kóstolom. Amire azért mondom, hogy a végére értek, akkor nagyon sok csoki lesz egy kockával is számítva. Egy tábla csoki. Na? Nekem ez 10 per
Szeretem a tracsatát, és nekem ízik. 10 per 1000. Nekem 100-as. 100-as. Ha, neked 200-as. Fiam. 10 per 1000. Na? Sok. Ez a karamellás? Ez is karamellás, de blond. Az szőke, Blond. nem? Mi? Blond, az nem szőke, vagy... Na, Most ott nincsen szőke íz. Hát jó, de akkor sárga. Vagy milyen eseses? Seses. Elvágod nekünk. El. Amúgy jól néz ki ez is, olyas, mint a stracciatella. Nem tudom kimondani, hagyjuk. Nem megy ez a szó. Tessék. De ez is biztos nagyon finom lehet. Tessék. Negyediket keresed? Igen. Tessék. Köszi. Leesett a földre. Nem baj. Magamnak adtam. Az is finom. Jó csokik ezek? Jó. Jó, csak én a karamellát nem szeretem. Ez 10 per 1000. Jó. Na még legyen az epres, Ez. vagy ez a... Annak Ez. nem, mindjárt nem. Epres. Igen. Aztán Ez nem az a Schogent, ez német csoki lenne? Szerintem igen. Szerintem igen. Nagyon sok íz van. Getten. Elvágod nekünk, az illat az már nagyon jó. Igen. Minden jó epres illata van. De Tessék. miért kell vágás közben kinyújtani a nyelvedet? Nem nyújtottam. De ezt sem. Hogy? Így csináltad. De Ez nem miért így megint 3? Kapsz egyet. Megint leesett a földre? De ahogy esett le, ott van, mert valaki elvett egyet. Ki Én volt? nem voltam. Emélke volt. Te voltál. Szerintem leesett a föld. Minden Nem tessék. esett le. Ott van egy kicsit kap. Apád nem tud vágni. Hát egy kézzel kamerázni, meg vágni nem könnyű. Ez nagyon finom. Az epres. Azt szeretem. Nekem 10 per 1000. Mi volt az? Ezek minden csoki ízlik. Én egy Legyen ez kicsit a következő a földi Igen. magyarós. És akkor ebből még van egy fajta, igaz? És Igen. akkor a többi pedig ez a pirette. Ritter. Sport. Milyen pirette? Nem tudom, mit olvastam. Nem tudom. Ritter Sport, jó. Nem jól olvastam. Mutatom, hogy kell elvágni. Déti. Ó, de ügyes vagy. Tessék. Húztam meg. Így néz ki. Na, akkor kóstoljátok meg. Jó. Ez Mondta a fölé, hogy volt enni. Igen? 10 per 1000. Nekem Minden finom. 10 per 1000. 10 per 1000. Nekem is. Minden csak finom. Szerintem ez az utolsó, ugye? Ebből a fajtából, igen. Utána ez. Jaj. Jaj. Na, Elvágod, ugye elvágni? vágd el te. Emil lerepít az egészet a földre. Tessék, gyerekek. Na, Ó, ez olyan, mint a sima csokinak a színe. Az milyen volt? na, Jó. kapjátok be. Jaj, Filmes magyarul. nem más, nugátos. Hát magyarul, nem? Nekem ez volt a Finom legjobb. Jó? Szerintem most És akkor most lezárultak ezek a csokik. Igen, most jönnek ezek a ez jöjjön ez. Melyik ez? A chipses. Chipses akarod? Chipses csokoládé. Szerintem ez finom. Én nem láttam meg. 3, 2, 1. Chipses csokoládé. Igen. Chipses csokoládé. Szerintem olyan színű Vincs. lesz, mint a vanília. Vinces. Mondtam. Fehér csokis. A csoki? Vagy nem? Na, Ezt is vágjam, mert ez is jó kicsit. persze, vágd el. Azért kell elvágni, mert nagyon sok csokoládé. Emilkének meg főleg nem lehet, mert ő fogyókúrán van. Fogyó, ura. Mert Ura. Tessék, nem ehet annyi csokoládét. tessék, fiam. Great, az jó. Gréta nincs elhúzott. Igen. Ez nagyon Nem, azért finom. próbálunk De jó, odafigyelni. az se. Ez finom? Nagyon. Na, megkóstolom Amúgy én is. 10 per 1000. Nagyon jó. Finom. Nekem is. Még egy a következő.
Majd én kiválasztom. Na választ. Na, Ez. Joghurtos. na nézzük. Majd lesepel. De mi az a 100%? Lehet, hogy ez valami nagyon komoly csoki szerintem. Szerintem ezt kéne megkóstolni. Hát az egy kakaóból. Nem tudom. Lehet. Van más. Igen, mert az tényleg az. Neki kéne Vanessa iszik vizet közben. Jó, teszi. Jó, kitaláltam, hogy egy kockát 4 fele kell vágni, igaz? Igen, mert csak kinyerkezést kaptunk. Hát, persze. Tessék. Öntetek magamnak vizet. Igen, öcsél magadnak vizet. Krétike. Ez milyen gumicukor? Vámpíros vagy heroinos? Pók. Vámpír. Na, Na, meg vagytok? nézed, apa. Na, kóstoljátok meg akkor. Nézzük. Hát nem érem. Segíts neki. Nagyon finom. Na, Nagyon jó. Joghurtos. mind finom? Kegyetlen. Ez kegyetlen. Adja most ez a kekszet. Igen. Nekem 10 per 100. 10 per 100? Hát, neki neked kéne még nem minden. volt 100 alatt egy csoki se. Minden indult neki. Csak egy kicsit. Minden jó. Amúgy a kekszes csokit nagyon szeretem. A bociba a kekszes Ott van benne a kezd. epres, vagy kekszes Igen, barackos. a fókusz állandóan ugrál, nem tudok rámenni nagyon. Kekszes barackos, semmi mindig szokott nekem venni, ha eszébe jut. Igen. Akkor terhes voltál, azt vettem Szerintem neked. ez a kekszes volt. Meg dinnyét, meg Meg jégkrém. szokifagyit. Apa, szerinted ez finom? Ma mindjárt megkóstoljuk azt is. Mindig nem volt keksz. Nem volt. Nem Ott baj van az. előtted. Na, Gréta, melyik legyen a következő csoki? Szerintem ez. Rumos? Ha berugunk. Nem, a Grétát kérdeztük. Marcipán az én kedvencem. Már nézzük. Remélem olyan íze van, amilyenre számítok. Marcipánnak. Hol vagy, fiam? Gyere itt a csoki. Le vagy maradva. Nem baj, nem baj, hogy ő le van maradva. Nem is kell neki nagyon. Kedvencedet választottam. Köszönöm szépen, Gréta, Üveggel. hogy a kedvencemet választottad. Nekem is hagyj egy Nagyon kis cuki kockát, én is bekapom itt a kamera mögött. vagy. Várjál, neked egy egészet adok. Nekem nem, elég, egy kicsi. Elég? Hát persze. Akkor azt vedd el. Nikolás, hol vagy? Hú, de finom. Olyan, amire számítok. Igen. Itt ez az enyém. Igen. Senki nem szeretett, csak Nagyon én, finom. Én is. meg te. Rászokattalak. Igen. Na, melyik legyen a következő? Na, melyik legyen? Ez. Tejcsuki. Nem maradtam Hol volna. legyen Minecraftban ez, nem? Tejcsukit hagyjuk utoljára, az mindenki tudja, Akkor minden. Igen. Ez volt a következő? Igen, utána meg ez. Le vagy maradva, hello. Na mennyi? 10 per? 100? 10 per 200. Nem, 1000. Ez Azt finom. fogja mondani. 10 per 1000. Jaj. Ezt már én megkóstoltam. Nem, az marcipános. Tudom, hogy kortyokból iszik el. Ez meg 10 per 1000, ez is. Az is 10 per 1000. Na, Hú, megcsapta a rumasz illat az orromat. akkor abból is kérek. Fogod csak meg, Ú, de jó. nem tudom, a Annyi? gyerekeknek való? Nem, ez olyan, mint alkoholos lenne, nem? Aha. Inkább nem. Nem, azt kihagyják, jó? Azt majd Ketten megesszük. Tessék? Nektek szabad sört meg pálinkát? Nem, mert Csak- gyerekek vagyunk. Csak kinek szabad? És meghalunk. Igen, kinek szabad? Apának, meg anyának. Nem tudom, ebben van alkohol, olyan te lenne amúgy. Van. 5,5%-os, aha. Van. Van. Rum 2%. Jó, akkor azt nem. Következő. Úgy jó ízű. Jó. Nagyon finom. Azt adjuk utoljára. Ezt választok, mert az sima tejcsoki. Akkor nem, ez a narancsárga. Gréta? Zöld. Narancsárga. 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 2-1. A vámpír. Milyen bohóc vagy, mint apád. Bohóc van. Egyen meg a kutya, ugasson meg. Mindjárt kapsz A egyet a bohóc vagy fejedre. te is mindig.
Mindig viccelődöl arra. Na Megszagolhatni? persze, nagy bohóc vagyok, mi? Nem érződik úgy semmi. Én csak egy nagyon picikét kérek. Tessék? Akkor nem kell. Miért? Ja, te már betömted, akkor apa tessék. Köszi. Te még mindig azt az egy csokit eszed? Igen, már. Emil, ha eszik csokit, egy kockát, az egy óra hosszáig szupogatja, nem tudom, hogy én meg egy másodpercet megeszem még. Főleg, hogyha olyan, amit Következő, szeretek. ez. Ja. De ez is finom. Utolsó ezek. Nagyon finom csokik ezek. Az a rumos, az nagyon jó amúgy. Maga a marcipános. Maga az eples. Nekem ezek a kedvenceim. Az milyen? Ez mandulás. Itt van benne. Réka, kellett a víz, igaz? Hol voltál? Én is már K2! Bűnös negyed. összeragadt a számán sok csokitól. Tessék, Gréti. Nem bírok tovább enni, de azért megeszem ezt. Hát azért nem muszáj. De én még mindig bírok enni. Te még Te még mindig? bírsz? Hát, Jó, ez is. Finom. És nekem akkor a tejcsok is maradt ki, gondolom. 100. Ez nézd, mondom, nem volt alatt, még 100 alatt neki. De volt 2. Na, melyik volt? Egyik se. De. A legelső? Vagy De második? már 10/10 azt mondta azért. Szóval már neki 2. Hát kettőre mondta, hogy 10/10, azért mondom. Az a teljes? Vagy milyenes? Ez a tejcsoki. Tessék, Megijedtem. nézd. Fiam. Ízletes. Hát egy sima tejcsoki. Finom. De finom az. Ezeket a lófokat, vagy mi ez? Ezeket nézzük már meg még. Azt már megkóstoltuk. Ezt már megkóstoltuk Igen. a videóban, ez finom, azt majd viszünk le. Itt van még egy kis. Azt hagyjad, azt is viszünk le. Oké, fájtnak. együtt, ezt mind megettük, ezt már Igen. megettük. Na nézd. Olyan, mint egy muffin. Ja. Egy nagy muff. Nagy muff neked. Muffin. Én már kóstoltam. Igen, azért mit tettünk. Csak az mozdulás Én volt. is De csíphetek belőle. ingyen elvágom, ne vágom el. El is vághatod. Vagy csíptek? Mindegy. Az Egy milyen? csípünk. Csípünk. Csípjük ki. Csípjatok. Csípjük. Mint valami kannibálok, hát csípjük az étel. Ki kéri ezt? Apa? Finom, ez is jó. Kérem. Jó puha. Milyen? Ez csokis. Csak amabban meg zselés. Mazsolás. Jaj. Jaj. Apu Na, szereti ezt tehát tejjel. ezeket a Schogenten Én csokikat nálunk is van ez. ajánljátok? Ezeket a Nagyon csokikat? Nagyon Igen. Jó? Igen. Ezeket kell. Jó, Nyugi, várjatok egy kicsit, hadd mondjuk el apuval. Szóval ezt a márkát is ajánljuk nektek, nem ezt a másik márkát is, nagyon finom, mindegyik egyébként. Igen, úgyhogy még egyszer köszönjük szépen Edinának és a családjának, Ancsinak és az édesanyukájának ezeket a finomságokat. Igen, és még kimaradt egy ilyen sütemény. Vagy Ez egy fahéjas és mi az már? Nem tud eszembe a szó. Na, Amit a gyümölcsölesbe szoktak rakni, mi az már? Szekű. Fahéjas és szekű. Szerintem az finom lesz. De jó illata van, nagyon karácsonyos. Illat. kaphat mindenki egy-egyet. Tessék? Köszönöm szépen. Nem úgy, de jól láttam. Ott van. Nem kérem, apa. Mi a fiam? Na. De jó. Köszönöm. Legalább többet. Még az íze is finom. Nagyon finom. Kóstolj meg. Úgy félek finom hal. Jó. De jó. Tényleg finom. Nagyon jó. Ilyen állatformában készültek. Nem állat, az... Ja, de a tiéd állatforma. Az enyém szerintem egy elefánt. Nekem meg egy bagoly volt szerintem. Én nem tudom. Nekem meg 2 láb.
Féltest. Szerintem a Ez is téma. jó. Na, itt vannak ezek a gumicukrok. Még kaphattok belőle egy-egy szemet, jó? Ebbe kezdjük. Azzal? Nem, az olyan hosszú. A savanyúkat hagyjuk utoljára. Abból a kis aprókból kaphattok egy-egy szemet. Ebből? Legyen Igen. ez az első. Ebből. És Te kérsz? most nem kértetem. Ez nem tudom. Ha? Siker? Én tudom, hogy kell kibontani. Én is. Csúszik a kezem mások, sokító. De hogy tudod te? Én tudom, Magdi, de én tudom. Én tudom. Bont ki késsel. Késsel bont. Nem, mert kiszorulnak Na várjál. megáll, jó. És nézd meg, Gréta tudta kibontani. És kibontotta. A legkisebb tudta kibontani. Ügyes vagy, Léti. Jó illetve van, tessék. Tessék. Nagyon jó íze van. Te mennyit tömtél? Hey! Jó? Finom. Finom. Jó, mint egy lovas. Jó gyümölcsös ízű. Mikike már készül a másodikra. Úristen! Annak is. Igen. Várjál. Nem bontom. Ott kell kibontani, nem ott. Már kibontottam, rájöttem. Na, Utána nem bontom. Milyen színű macit kértek? Én piros. jó, egy-egyet, aztán annyi. Akkor nézd, olyan, mint a zsené. Az igen. Ez nagy. Kapjad be egy. Na, Csak nehéz összerágni. Na most jó? Következő. Vámpíros. Ha mutasd már be, milyen vámpírosod. Jó. Viszket az orrom, bosszúságom lesz. Kikapom, máma. Vigyázz magadra. Na? De nevérek vannak benne. Ó, azt ketté kell vágni, az nagyon Mennél? nagy porka. Hagyj, várjál. Mi van még benne? Van még Ketté kell valami vágni. másik. Én egy nagy Meg pókot tudod, de szeretnék. Hey! Mire kimondtam, bekapta! Tessék. Én egy nagy Ha pókot megálljatok te! Fog, csak darabjálni vele. Hey! Tessék, apu. Na jó. Még egy teknős békát és annyi. Ezeket a savanyunkat nem fogjuk kimondani. szeretnék. Igen. És már ki is bontom. És annyi, úristen. Na most képzeljétek el, mindenki egy-egy darab csokit kap. Kóla. Kapsz egy kólát. Nekem béka. Nekem most kólya. Te egy hal, egy ilyen... Sellő, nem? Nem, ez a... Kamilla. Tudom már. Aha. Változtass a Én színét. kollát akarok. Te egy ilyen... Aranyhajnak a barátja. Milyen van? Coca-Cola. Teknős, ki kér teknős? Hát nem. Megvan mindenki? Pillangó? Nem. Én Coca-Colát akarok. Kólát. Apu, kérsz egy kólásot? Olyan kaptam, köszönöm. Kaptál? Igen, de nevért, nem tudom kitől. De egy más ízű. Elég volt. Tessék, kapsz egy pillanat. Nem kérek, köszönöm. Egy teknős béka, úgyis az voltál kisközben teknős béka. Melyiket tegye meg először? Szerintem a 6-ot. Jó, elég. Na, gyerekek! Hát, nem kevés édességet kaptunk, úgyhogy nagyon szépen köszönjük még egyszer. A savanyút már nem bontsuk ki. Azt már nem bontsuk ki, így van. De ez nagyon jó, az a Haribó. ez a fantázia, mert ebben nagyon sok fajta. Fantázia. Igen. Nem csak egy alak van benne, több. Igen, több. Úgyhogy Köszönjük, hogy velünk voltatok és én megnéztétek. kóstoljátok meg ezeket a csokikat, tényleg nagyon finom. Tőle. Oh, Mikike kifek. Kidőlt. Na, köszönjetek el szépen! Sziasztok! Köszönjük, hogy itt Sziasztok! voltatok! Puszilunk benneteket, és kellemes ünnepeket kívánunk nektek, ami Sziasztok! minden videóba belemondok mostanában. Belemegy. Belemondok. Tudják, hogy így szoktam beszélni. Így van. Sziasztok! Sziasztok!